Tulajdonképpen a Kézivásárhelyi Múzeumban néztem ezeket a szép régi csempéket, és Inte László igazgató úrral megegyeztem, hogy készítek pár marsolatot, és innen indult az egész szenvedély, úgy mondom, szinte betegségnek mondja az ember, hogyha valaminek így ennyire megkezd és ennyire kezdik érdekelni. Itt vannak általában a töredékes csempék és az eredeti csempék, amiután dolgozunk. Tehát ezeknek próbálom elkészíteni a negatívját, ami után tudjuk újra gyártani a másolatokat vagy rekonstrukciókat. Ez a folyamat egy ilyen előrajzolással történik. Kiindulva a csempelámpnak az eredeti méretéből kiszámolom a zsugorodást, hogy mennyivel lesz kisebb száradás után a csempel, végetés után a csempelánk, és akkor azt rászámolva kijöntök egy ilyen téglalap alakú, vagy adott esetben négyzet alakú gipszlapot, és erre előrajzolom a csempének a mintáját. Ez az egyik legizgalmasabb része a rekonstrukció készítésének, ez a kifaragása, mert látja az ember, hogy alakul a keze alatt ez a minta, és hogyha jól sikerül, akkor tényleg van sikerélménye az embernek. Gipszbe viszonylag könnyű faragni, gyorsan megy, mert puhább a gipsz, ugye sokkal minden faj és könnyebben alakítható. Ez egy kályhacsempő öntőforma, két részből áll. Az első részén van a minta, és ez adja a kályhacsempének a mintáját, a főlapot, és a háta pedig a bordát. Ez az öntésnek a technikája. Tehát olyan masszát készítünk, ami folyósító szerek segítségével nagyon kevés vizet vesz fel. Fehér vagyok, keverékes amokkal. Geológiát végeztem, és 10 évet dolgoztam a Velencei kőolajkutatásban. Sok földmunka során előkészült darab is beszédes volt, és lehetett hasznosítani, és összegyűjtöttem. És így 2005-re kigyűlt egy olyan anyag, amit rekonstruáltam, vagy lemásoltam. Ez őrli meg az anyagot finomra. Ezután ez a massza leszűrődik, kivesszük a malomból,
megszűrjük, és utána összekeverjük savanyító anyagokkal, és utána leengedjük ezen a gépen, amelyik összedolgozza, összegyúrja. Miután az agyag rádömörült a formára és levettük a formáról, azután egy hosszabb folyamat következik, a szárítás folyamata. Ezt lassan, általában szobahőmérsékleten végezzük, és csak azután lehet felgyorsítani, miután kifehéredett már az agyag, mert akkor már nem reped el. Az erdélyi motivumkincs borzasztó gazdag, nagyon gazdag. Még most sincs feltárva rendesen. Lehet találni még most is olyan darabokat, amiket múzeumban az ember szinte nem látott. Elterjedt középkori minta volt, ezek az ananászos csempék, úgy hívjuk ezt a csoportot. Ez is tehát két különböző csempéből származik. Ebben a műanyag tálcában ennek a csempének a darabjai találhatóak, amelyiken azt írja, hogy Nagy Fazekas János. Itt kezdődik a nagy feliratnak az első része, és ez pedig a csempe alsó sarkából egy darab. Ezek a falusi hagyományos fazekasmesterek, ők megtartották a saját mintakincsüket, és ez a mintakincs tovább fejlődött. Kézdivásárhelyen is voltak jellegzetes kézdivásárhelyi csempeminták, amelyeken fel lehet térképezni nagyon jól a különböző fázisokat, a fejlődés, hogy egy egyszerűbb csempeminta, amely szabálytalanabb volt, mit tudom én, nem volt olyan gondosan elkészítve, abból hogy fejlődtek a különböző szemlészebb minták. Kezdetben általában mázatlanok voltak a csempék, tehát ezek ilyen teljesen mázatlan, viszonylag alacsony hőmérsékleten égetett csempék voltak. Néha használtak egy kevés csillámot is, hogy díszítsék ezt a szürkés, sárgás területet egy kicsit. Például ez a csempe, amely Lemmény határába találtam ezt a néhány darabot és összeragasztottam, ez csillámmal volt díszítve. Később lassan a mázazás is egyre inkább elterjedt, tehát kezdetben inkább a tehetősebbek vásároltak mázas csempéket, de aztán elterjedt a mázazás az egyszerű népi fazekasok körében is. A máz az egy szilikát olvadék tulajdonképpen, nagyon hasonló az üveghez. Az ilyen edény alakú kályhaszemek után ezek az ősebb, régebbi formák következtek, ezek a tányér alakú kályhaszemek. Ezeket korongon fazekas csinálta, tehát kikorongozta
kerekre, úgy, mint egy tányért, és utána benyomták a széleit, volt egy keret, egy általában lécből, fából készült keret, és azt szerint benyomták a széleit. Sokkal nagyobb felülete volt egy ilyen kályhának, hőleadás felülete, mint egy sima csempéből készült kályhának. És ezek után aztán jöttek a sima csempe típusú kályhák, sima csempéből készült kályhák, ezek terjedtek el nálunk. Két darab 1 köbméteres kemencébe szoktunk égetni. Ez az első kemence, ebbe történik a zsengélés. Tehát a nyerskerámia ebbe rakódik bele. Az égetés 980 fokon történik a piros kerámiának. Számtalan változatot, számtalan féle kályhát lehet építeni, ebből kályhát kandallót. Rengeteget építettünk már, jóval 200-300 fölött építettünk az egész országban és külföldön is. Most alakítjuk ki a habozónak a helyét, utána jön a tűzszekrény, és ahogy nő a kályha, úgy fokozatosan vele épül közben a belseje, a füstállatok. Látod, húzza be.